Sziasztok! Ez a videó azért készül, mert van egy emberem UMT2-n, amit ki szeretnék sorsolni, mert nekem nincs rá szükségem. Itt a neve, és akit érdekel, ingyen adom. Csak írja le kommentbe, akit érdekel, és kisorsolom. Ja, és egy feliratkozó közül sorsolok ki, tehát nem mindenki kapja meg. Aki feliratkozik és kommentbe odaírja, az írom neki az ID-t és a jelszót, és viheti. Szóval ennyi lett volna. Akit érdekel, jelezze. Sziasztok!